Na, sziasztok, itt Mengő, és ez a kérdezfelelek első része lesz. 2 részben fogom felvenni, mert annyi kérdést kaptam. Na, és akkor kezdjük is. Lorbit MC-től a kérdések. Első, az én példaképem. Hát, nem is tudom. Nem sok példaképem van, mert egy videót az egyik videóstól vettem, a másikat a másiktól. Úgyhogy, ja, ezt nem tudom úgy pontosan megmondani. 2. kérdés, Minecraft vagy FNAF? Hát, mindkettő. Úgy 50-50%. Ja. Legjobb barátom YouTube-on. Hát nyilván az a legjobb barátom YouTube-on is, aki amúgy is a legjobb barátom, tehát Tajcsika MC. Hogy csináltam az LPS-t, ami most a kezemben van? Hát befestettem egy LPS-t, az kész. Amúgy a való életben elég ronda. Mert a kamera egy kicsit úgy szépít rajta. Ja, tehát rajta van a nadrág is. Meg a fülhallgatójának majd valami kiegészítőt keresek, mert az ugye nincs rá festve. Akkor következő, az 5. Milyen vidik lesznek a jövőben? Hát úgy a legközelebbi videó az a kérdezfelelek második része lesz, vagy közben jöhet egy kisebb videó. De hogyha úgy nagyon a jövőben nézünk, akkor már gépen fogok FNAF World-özni, ott fogok Minecraftozni, meg minden. Úgyhogy ja. Szeretnél velem személyesen találkozni? Aha, szeretnék, úgy kíváncsi lennék. Ja. Következő, 7. Szeretnél velem Szerón találkozni? Aha, ja, mesteremcéd van, mert akkor simán. Ja. Akkor 8. kérdés, 50 feliratkozóra lesz kihívás? Hát nem biztos, de azért megpróbálom, hogyha sikerül valamit beszerezni, de nem nagyon ígérem. 9. Melyik a kedvenc játékom? Gépes? Hát, amivel mostanában játszok, az az Animal Jam. Amivel a legtöbbet játszok. Ja. Szeretsz barátként? Persze, hogyne. Barátom vagy. Nem következő, hanem most Blocky Lili 05-től a kérdések. Első, kedvenc Minecraftos kaja? Nem tudom. Ezen még nem nagyon gondolkoztam, de talán az alma. Ja, az alma. Leginkább. Szerinted fel vagyok iratkozva? Szerintem igen, hogyha látod a videóimat, és írod is a kommenteket, ja. Palacsinta. Igen, szeretem a palacsintát, leginkább a kakaósat, meg a lekvárosat, ja. Következő. Milyen a skinem Minecraftba? Hát ott hát olyan a skinem, hogy ott látod a túlélőben, mert ott van mind az összes skin, amin alakítottam is. Tehát ja. Ugye olyan a skinem, ami gépen is, ami benne van a Pocket Editionbe, amivel veszem a Minecraft túlélőt. Ja, hogyha úgy gondoltad. Következő, szeretnél velem szerverezni? Persze. Én szeretem, hogyha többen játszanak Minecrafton, és akkor tudok barátkozni, meg mit tudom én. Úgyhogy ja. Következő. Sajt. Camembert. Ja. 8.
Kedvenc színem zöld. A zöld a kedvenc színem. Az a legjobb szín a világon. Ja. És persze most kell írni valakinek. De hagyjátok már rá. Na mindegy. Következő kedvenc állatom róka. Nyilvánvaló. Ja. Amúgy is ezt már elmondtam a 30 feliratkozósba, de még egyszer elmondom a biztonság kedvéért. A következő, milyen telóm van? Lenovo A2010, ott van a Minecraftos sorozatban, oda fel van írva, méne, hogy lássa mindenki, komolyan. Na mindegy, még egy pillanat, és megnézem, hogy mennyi kérdés van még, hogy ugye a második részben mennyi kérdés fog jutni. Úgyhogy egy pillanat. Igen, akkor... Jó, de akkor ennyi lett volna, mert a következő kérdéseket azt a második részbe hagyom. Úgyhogy ja, ennyi lett volna, ha tetszett, dobj egy lájkot, iratkozz fel, remélem sok mindent megtudtál, sziasztok!